Tényön ma rendhagyó módon ünnepelte augusztus 20-át, ugyanis február óta készült a település lelkes lakossága az István a király című rockoperával. Hát egy tényői verzióban volt látható ma. 1860-an laknak Tényön, és ma itt a nézőtéren körülbelül 1000 ember vett részt. A darabot nem csak tényői szereplőkkel, hanem a környékbeli települések, illetve dunaszerdahelyi szereplőkkel adták elő. Voltak olyanok, akik konkrétan eljártak énektanárhoz, megtanultak énekelni, beletették az energiát, ami alapvetően nem várható el tőlük, de amit itt leműveltek, az alázattal és azzal a kitartással megcsinálták ezt az előadást. És nem amatőr előadás, hanem civil szereplőkkel sikerült csinálni egy releváns István a király előadást. Tényleg színészi munkát kellett beletennem, jönni-menni, érzelmeket mutatni, remélem ez sikerült is. Előtte én már voltam színpadon, mert zenekaroztam is sokat, és ott hozzászoktam ahhoz, hogy a színpadon néznek. Ez a színészi játék volt számomra teljesen új, és remélem sikerült úgy hoznom, hogy ez a kívülről nézve is élvezhető volt. Segíts most Istenem, segíts meg nemzetem, segíts az országot megvédenem! Munka mellett kellett csinálni. Ezért 8-tól 4-ig dolgoztam, utána 5-6 körül jöttünk ide, szóval épp csak hazaértem Győrből, és akkor folytatódott tovább az egész szisztematika, és este 10-ig, 11-ig valamikor próbáltunk. Az utolsó hét az nagyon kemény volt, a 11 éjfélkor is valamikor végeztünk, de hát megérte, nagyon megérte. Gizella szerepe nagyon közel állt hozzám, tudtam vele azonosulni, nagyon jó emberekkel dolgozhattam együtt. Voltak közöttük, akiket ismertem, voltak idegen arcok, de közösséggé kovácsolódtunk össze. Felmegyek a színpadra, és együtt dobog valakivel a szívem. És itt most ez megtörtént. Nagyon jó volt, minden pillanatát élveztem, és élveztük, mindannyian élveztük, és annyira hamar elrepült, és még úgy bennünk van, hogy még, hogy van-e arra még lehetőség, hogy így együtt legyünk, és így ezt így közvetítsük mások felé is. Nem vagyok tényői lakos, de az életem jelentős részét itt töltöm ebben a faluban, és nagyon jó érzés egy ilyen kis közösséghez tartozni. Számomra tökéletesen mindegy, hogy ki honnan jön. Ha tudunk együtt dolgozni, az tök jó. Én úgy érzem, hogy itt sikerült együtt dolgoznunk, és jót sikerült csinálni. Inkább a végén, miután a himnusz is lement, volt egy olyan érzés, amikor így éreztem kicsit elszorulni, hogy a torkomat, hogy hú, most itt vége van, és hogyan tovább. Tehát kicsit ilyen párkapcsolati krízis féle vége, hogy úristen vége van, és hogy most mit csinálunk tovább, egymás nélkül érzés volt. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy olyan ügyek mögé álljunk, amit a lakosság kezdeményez. Kicsit kétkedve fogadtam, hogy egy ilyen darabot hogy lehet idehozni Tényőre amatőr színészekkel, illetve amatőrökkel. Mindenképpen szerettük volna ezt támogatni, és hónapról hónapra látszott a lelkesedés a résztvevőkben, akiknek a száma nem fogyatkozott, hanem folyamatosan nőtt. Így hát nem volt kérdés, hogy az önkormányzat minden lehetőséget és segítséget megad ahhoz, hogy ez a darab ma itt színre kerüljön. Itt Tényön teljesen megragadtunk, hogy ez az a hely, ahol ugye Balatonpartról jöttünk el, és ez az a hely, ahol mi szeretnénk élni, meg lakni, mert gyönyörű konkrétan. Szóval egy nyugodt, kellemes, eszméletlen jó közösség van, és hát hála az előadásnak most rájöttem, hogy még jobb. Nem gondoltam volna, hogy ez lesz belőle. Aki nem áll, az elveszett. Te vagy a legszebb tőled forró. Gyerekkori álmom vált valóra az, hogy szerepelhettem az István a király rockoperában.
az egyik feleséget játszottam, illetve végig ott voltam a tömegben. A falun éltem világéletemben, és mindenképp olyan helyen szerettem volna élni, ami csendes, és amit megszoktam. És Tényőn úgy érzem, hogy otthonra találtam, nagyon kedves emberek laknak itt, és úgy érzem, hogy itt igazi csapattá kovácsolódtunk. Nagyon jól sikerült a darab, vastapsot kaptak a szereplők, soha nem volt erre példa eddig, és remélem, hogy máskor is megismétlődik ez.